80 000 halálos áldozat Burmában, miután a Nagis ciklon. Aszályos vészhelyzet Európa szerte. Szigorú ivóvízkorlátozások Hollandiában. Erdőtüzek söpörnek végig egész Spanyolország. 130 milliárd font. Egy ár, amit érdemes megfizetni az autósok vezetéshez való jogáért, mondta Lord Glass. Jó hír Nagy-Britannia bortermelőinek, különösen... A legutóbbi hír az, hogy New Orleans harmadszorra már nem épül újjá. Csak India gátjainak teljes lerombolása vetne véget Pakisztán ivóvízkrízisére. Chelsea, Clinton amerikai elnök elutasítja Afrika... A légkondicionálók eladásának exponenciális növekedése Indiában. San Francisco példanélküli hőhulláma tovább folytatódik. Most már minden napra esik valamilyen extrém időjárási jelenség a bolygón. 35 millió kínai menekült... Az alpesi síelésnek vége. Egy új Channel 4 dokumentumfilm azt kérdezi, a globális felmelegedés tényleg megtörtént? 61 Celsius fok a legmagasabb szárazföldi hőmérséklet, Több mint 100 millióan hajlék nélkül maradtak estére. Masszív metánkibocsátás Szibériában. Az utolsó indonéziai fa is kidőlt, de a bioüzemanyagára... Az Európai Unió lezárta minden határát. Az útmenti szegélyeket fenn kell tartani az élelmiszertermelés számára. London ismét víz alatt, miután a tegnap esti 9 méteres vihardagály átcsapott a Temze gátjai fele. Új-Zéland is lezárta határait, 22 millió ausztrált hagyva. Az északi tenger forr. 800 millió menekült a közel-keletről és a szárazföldi Európa. A világ fajainak fele már kihalt, és az ökoszisztémák összeomlóban. Túl vagyunk a 2 fokon. Nem tudjuk megállítani az elszabaduló klímaváltozást. Túl sok éhes ember van Írország maradék földjein. Az öngyilkossági ráta 800%-kal nő. Az amazóniai esőerdő még mindig ég. Aki nem tudja megenni saját macskáját és kutyáját. A 8. globális élelmiszerválságba léptünk. A felmelegedés túl van a 4 fokon. Nukleáris válaszcsapás Delhire. Bibliai kegyetlenségű háború az egész kontinensen.